Nem sokára érkeznek a barátaim, jönnek meglátogatni, úgyhogy tartsatok velem, és megyünk ki értük a reptérre. Nagyon izgatott vagyok, mert körülbelül egy fél óra múlva szállnak le egyébként, úgyhogy kicsit sietnünk kell, hogy kérjünk. Na Mizu, hogy vagytok? Madrid vlog folytatása. Éppen itt vagyunk a... Na, végre Orsi is csatlakozik. Plaza Mayor. Egész jó, egész jó. Meri dolgozik. Azt mondta magának, hogy muszáj nagyon jó profi képeket csinálni, és akkor kaphat új objektívet. Amúgy Dorina nagyon komoly modell. Igen? Az. Nem ma kezdte. Nagyon profi. Orsi, milyen házigazdának lenni? Amúgy érdekes, szürreális, hogy itt vagytok, de nagyon jó. De cuki. Amikor az influencer zavarba van, imádom. Ilyen sétálunk, azelőtt voltunk a Szolnál és a Retirónál. Végül süt a nap, sokkal szebb az idő, de esőbe is örömmel sétálgattunk, legalábbis én biztosan. Voltunk reggeli ebédelni egy tök jó kis helyen, annak is volt a neve? Brunch and Cake, azt hiszem. Arról, hogy bevárjuk egy képet, hogy mit ettünk. Nagyon finom volt. Úgyhogy most itt város nézünk, meg sétálgatunk, így a turista látványosságokat megnézzük. Figyeljetek, egy dologban biztos vagyok, legjobb idegenvezetőt kaptunk. Aha. Egészség. Karamellás és pisztácia krémes. Ez is pisztáciás, meg csokoládés. Hú, gyerekek. Karamella szószt kértem, és pisztácia krémet. Mi ez a pisztácia? Te jó Isten! Sziasztok, bocs, egy rövid interjúra esetleg. Ó, alá csiker. Mióta vagytok itt? Ha bő 6 órája. Ó. Még csak. Bő 6 órája, de már ettünk nem tudom hány nem tudom, mindegy. Jó a kaja. Jó a társaság. Bocsánat, elnézést. Válaszolna pár kérdésünkre? Jó, igen. Na, a rajongóink nagyon szeretnék öntől látni azt a menetelést. Nem úszom meg. Stringimi forte e stammi più vicino. Se ci sto bene sarà perché ti amo. Sopra tu mezzo. No te vayas, oye negrita mira, no te rayes, de lunes a viernes tiene. Right now, make some noise for Mark. Egy kis délutáni update. Így van. Szóval... Finom a tacos. Így van, Tiki Takóba voltunk. És mikor tacos? Amikor több van. Meghívást kaptam. Egy olyan meghívást, amilyen egyáltalán nem számítottam. Egy hátmenden show-n vettem részt, kb. Mondhatjuk. Nem az volt, mentünk a palota felé, és akkor egy ilyen tánccsoportban az egyik csávó így behúzott engem közéjük, és a YMCA-re toltunk egy koreót, aminek az lett a vége, hogy utánoztam, fekvőtámaszoztam,
és a csávó a végén rám mászott, szóval Konkrét. szó szerint rámugrott, úgyhogy... Úgyhogy elég extra délutánunk volt. Az. Most meg megyünk egy kilátóhoz. Ja, Megnézni a naplementét. pontosabban itt vagyunk a Siete Tetasnál. Igen, nagyon pontosan. Úgyhogy voltunk a palotánál, azt is megnéztük, Ja, igen. az is nagyon szép volt. Még meg tudjuk majd Azután. belülről is nézni valamikor. Azt mondta a csávó, hogy elvileg hétfőtől csütörtökig 4-től 5-ig nyitva van. És ingyenesen be lehet menni, úgyhogy reméljük, hogy be tudunk menni majd. Így van, és a mai napon már 23 futónál tart. Ja igen, számoljuk a futó embereket. Lépésnél is. Vannak az ágyak. Muy bien. Ó, de jó. Hát ez nagyon menő. Nagyon menő. Itt vannak szekrények. Ez itt a kis nappali konyhával. Itt a fürdő. És itt van minden. Buenos días por la mañana. Son las 7:15 por la mañana. Sí, 7:15 por la mañana y vamos a recoger mis amigos y vamos a Alicante. Y vamos a salir a las 7, pero bueno, 7:15, 15 minutos está bastante bien. Sí, Mira, ya abrimos puestos y vamos para allá. Recogemos a estos chicos y nos vamos a Alicante. Así que ala, acompañadnos. Sziasztok! Itt vagyunk a második napunk reggelén, elég korán van. Fogunk nem sokára Alicantéba indulni. Itt van Márko is, Jó reggelt, sziasztok! és Meli is éppen készülődik. Legjobb kor kapod el, Ma se sokat aludtunk, de nem fagyunk meg. nem fagyunk meg. Nagyon várjuk már a mai napot és az indulást is. Izgatottak vagyunk, ugye? Hogy Nagyon. megyünk a tengerpartra. Nagyon jó tettünk. Olyan jó tettünk. Igen, Paradicsomos valami csodát, de azt majd elkérem a receptet. Nem sokára ott vagyunk Eszternél, már csak úgy 3-4 óra nem. Én is fogok egy kicsit. Első megjelenésem. Köszönöm szépen. Na sziasztok, folytatódik a madridi vlogunk. És mit csináltunk ma? Amire én emlékszem, aztán kiegészítenek a többiek. Felkeltünk, értünk Orsi és Betál autóval, és aztán indultunk ide. Santa Pola. Igen. Igen. És egy röpke
4,5 órás út után, ami fantasztikusan tele zenével, főleg nagy bulival. Elérkeztünk ide, megkóstoltuk a szangriát, ami amúgy egész jó, úgyhogy szerintem majd még este lehet oda felszedni. Nézzétek meg, hogy hol vagyunk. Ja, úgyhogy... Now, me? Better now say something. So, I did not get anything about that. We got really good attitude. Now I want to do it in English. We had a camera over there, so we had great pictures. It's sunny today. It was rainy when we were traveling here, but not now. So we are happy. We're with good attitude and with no shoes, and that's it. Sorry, can we ask a question? Yes. How do you like Alicante? Do you live here? No, I don't traveling? live here. I like it. I like it very much. It's really Yeah. beautiful. Elég kalandos utunk volt idáig, ugyanis miután elmentünk Santa Polából, jöttünk ide Alicantéba, fel akartunk menni a várba, erre ilyen eléggé tapló, magukat parkoló, őrnek nevező emberkékbe futottunk. Na mindegy, szerencsére a sofőrünk nagyon felkészült volt, úgyhogy ezt túléltük. Aztán gyönyörű kilátást láttunk, és akkor most pedig mondom, tiszta Hollywood, minden, pálmafákkal, menő sétánnyal. Úgyhogy Meli, hogy érzed magad? Nagyon jól érzem magam, ez nagyon-nagyon jó nap volt, már egy kicsit fáradok, de eszünk mindenütt pizzát. Én is nagyon jól érzem magamat, nagyon szép itt minden, nagyon tényleg gyönyörű helyeken járunk, úgyhogy nagyon jól érzem magamat, és nagyon boldog vagyok. Folytatjuk a Madridi vlogot. Éppen igen, csak hogy bejelentkezzünk egy spanyol reggeliző helyről. Ilyen mutat, bár már igazából már csak ezek a random kávés csészék maradtak. Finom volt a kaja? Mit tettél? Ilyen tosztot, mint volt, de ilyen finom paradicsomos bármi, nem tudom, annyira jó volt. És volt rajta, tegnap nem volt rajta, ma volt rajta sonka. És annyira jó a spanyol sonka. Egész jó. Ja, megmutatom a helyet, nagyon menő. Orsi, te jól laktál? Igen, nagyon finom volt amúgy. Did you enjoy your breakfast? Oh, of course. It's my breakfast. It's the bread with the tomato and the ham on it, and a coffee. Perfect. Figyeljétek, hol vagyunk. Hello, hello. Hello, hello. Itt vagyunk a Királyi Palotában bent, és ingyenesen bejutottunk, úgyhogy nagyon királyak vagyunk egyébként. Van, totál 0 A királynő hazatért. Totál 0 euró. Nagyon jó. Csak szeretnénk mutatni, hogy hol töltjük a ma esti vacsoránkat. Azért ez nem olyan rossz szerintem. Orsi jöhet a rántotta. Jöhet, meg a tojásosnak kell lépni. Mit szóltok a mai vacsora helyszínünkhöz? Elég fancy. Én már éhes vagyok, remélem finom lesz a kaja. Elég jól néz ki, elég fancy.
Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napod! Isten éltessen előle is! Na, hagyd lássuk az ünnepeltet. Jéééé! A tortán meglepődtem. Azt nem gondoltam, hogy lesz. De valamivel, hogy készültek, azt a napi dolgokból. És az volt a legjobb feltűnő, hogy Orsi nagyon készül arra, hogy Orsi nagyon eltervezte, hogy ide jövünk. Ez pont jó 4 szelet. Hülyéskedj. És Orsi úgy nézett, nem? De Orsinak most... nem kerül fel. Így van. Madrizi vlog, nem tudom, hanyadik rész. Itt vagyunk Orsinál, és hát elég sok izgalmas, sok dolog történt, sok izgalmas eseményen vagyunk túl. Megleptük Dorinát. Na, egy rövid kitekintés itt a madridi vlogunkban, most éppen Orsi nélkül vagyunk, de csak itt a csajokkal, már éppen tartunk az utolsó este haza a szállásra, és csak meg akartam mutatni, hogy Orsi nélkül úgy közlekedünk, mint a metró között, hogy... Úgyhogy figyeljetek, ma ezt kegyünk vágjuk. Hiszen a katedrálisnál voltunk. Az gyönyörű volt belülről. Az is nagyon szép volt belülről is. Szeretünk tapaszozni. Patatas ravioli. Szószos krumpli. Kicsit csípett, de amúgy nem is nagyon finom volt. Barbecue-s csirkeszány. Igen, meg egy kis nugget. Aztán mentünk Orsihoz lepihenni. Nagyon. A többit meg már tudjátok. Első csúrosz kóstolás. Ja? Akkor első madridi csúrosz. Jó, van ide. Sziasztok! Itt vagyunk Madridban a 4. napunkon, és most éppen itt vagyunk a Retiro Parkban. Most sétálunk éppen be. A reggelt Orsinál kezdtük. Egyedül mentünk hozzá térkép nélkül, és egyszer se tévedtünk el. Itt van egyébként a többiek is. Reggeliztünk egyet, kávéztünk, aztán pedig elmentünk csúroszozni, ami szintén nagyon finom volt. Most pedig itt vagyunk a parkban, úgyhogy most még itt sétálunk, aztán még szuvenírozunk egyet, és lassan sajnos indulnunk kell, de addig még kihasználjuk az időt. Nagyon észtő ez a Mário. Vagy fejest. Videózod? Azt majd Wow. Hát ez nagyon jó. Na sziasztok, itt vagyunk a 4. és egyben utolsó napunkon. Most már repülőtérre megyünk befelé. Mindenki egy kicsit szomorú. Én is szomorú vagyok, hogy itt hagynak. Nem kicsit. Nem kicsit. De azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem ezt a 4 napot abszolút kimaxoltuk, úgyhogy emiatt viszont nagyon örülök. És nagyon jó volt, nagyon jól éreztem magam. Ami még így a videóból kimaradt, ugye a Retiro Parkban hagytuk abba. Onnantól elmentünk szuvenírt vásárolni, aztán pedig életünk hamburgerét tettünk. Nagyon-nagyon finom hamburgereket ettünk ebédre. Az a neve, hogy Golyko Grill, majd bevágunk képet. A hamburger neve pedig Kiki. Reméljük tetszett ez a videó, iratkozzatok fel a YouTube csatornára. Nyomjátok meg a like gombot. Meg a TikTokot. Ja igen, és a TikTok videókat is majd nézzétek meg, úgyhogy ennyi. Sziasztok! Hola Budapest! Na, túléltük. Úgyhogy tényleg kövessétek be Orsit, nem tudom mi lesz a videó vége, de lájkoljátok a videót, kövessétek Orsit, aztán majd máskor is jelentkezünk.